Jó napot kívánok mindenkinek! Köszönöm a sajtónak, hogy elfogadta ezt a mai meghívásunkat a Vajdasági Magyar Szövetség Szabadkai Városi Szervezetének a sajtótájékoztatójára, amelynek témája a szabadkai helyi közösségi választások és azoknak az eredményei. Ez alkalommal azon kívül, hogy a Szabadkai Városi Szervezet elnökségi tagjai jelen vannak, itt vannak a helyi közösségek által indított lista jelöltjeink is, amelyet a VMS listáján az első helyen szerepeltek. Mindenek előtt, választások után meg szeretném köszönni mindazoknak a szavazópolgároknak, akik július 7-én vasárnap a szavazórnák elé járultak, és szavazatukkal a Vajdasági Magyar Szövetség Szárdhaladó Párt egyes által jelzett listáját támogatták, hiszen ezeknek az embereknek a támogatásával a 37 helyi közösségből, elmondhatjuk 35 helyi közösségbe fölényes győzelemmel aratott ez a lista. Nagyon jó döntés volt, ezt az emberek felismerték, bizonyították, szavazatukkal támogatták, hiszen a Vajdasági Magyar Szövetség azon döntése, hogy közös listával induljon, abból a célból formálódott, illetve alakult ki, hogy helyi közösségi szinten a közös feladatunk, a közös ügyeinknek a véghezvitele, a projektumjainknak a folytatása, a választási programban megfogalmazott elemeknek, programoknak, a választási üzenetnek a megfogalmazása értelmében a megvalósítása, és hogy ezt közösen, helyi közösségi szinten tudjuk elérni. Második célként megfogalmazódott az is, hogy a koalíció által vezetett helyi közösségek és az önkormányzati eredmények az elmúlt 3 évben hogyan csapódtak le a közösségben, és elmondhatjuk, hogy a részvételi arány kimenettel mellett, tehát az 501 mandátumból, ami helyi közösségi szinten van, 441 mandátumot tudott szerezni a Vajdasági Magyar Szövetség és a Szárdhaladó Párt listája. Hogy miért tartottuk fontosnak a helyi közösségi választásokat, még egyszer ki szeretném emelni. Vannak olyanok, akik bojkottra, illetve arra hívták fel a szavazópolgárokat, hogy ne menjenek ki a szavazás napján. Én azt gondolom, hogy a Vajdasági Magyar Szövetség számára mindig is fontosak voltak a helyi közösségek által irányított szervekben való részvétel, hiszen nem mindegy, hogy helyi közösségeinket milyen emberek vezetik. Azok az eredmények, amiket most elértünk, azt fogják biztosítani, hogy az elkövetkező időszakban is helyi közösségeinket a mi embereink fogják vezetni, a mi programjainkat fogják tovább folytatni, és a magyar közösség és a választópolgárok, a szabadkai polgárok érdekeit képviselve fognak tevékenykedni. Tudjuk azt is, hogy a helyi közösségek hatásköre az elmúlt években lehet, hogy egy kicsit alacsonyabb szintre került, akár vagyonjogi szempontból, akár hatáskörök szempontjából. De számunkra mindig is, sőt a kültelepüléseken mindig is fontos volt az, hogy a helyi közösségeket életbe tartsuk, irányítsuk, közösségi szinten rendezvényeket szervezzünk, rendezvényeket nyissunk meg, kiállításokat szervezzünk, és hogy a kisközösséget éltessük. Ez a cél az, ami egyesített bennünket, és ez a cél fog ahhoz vezetni, hogy az elkövetkező időszakban is tudjunk eredményeket felmutatni. Ezeknek az eredményeknek a tükrében el szeretném mondani, hogy a választási eredmények azt eredményezték, amit már a választási nap előtt is megfogalmaztunk, és ez egy koalíciós megállapodás volt, amit a VMS alelnöke Pásztor Bálint is már lenyilatkozott, és a terveink azok meg is valósultak. 10 helyi közösségben a Vajdasági Magyar Szövetség fogja adni a tanácselnököt, 12 helyi közösségben pedig a tanácselnök helyettest, és a 441 mandátumból 154 mandátumot szerzett a VMS helyi közösségi szinteken. Alá szeretném még húzni a következőt is, az véget, hogy a közvéleményben kósza hírek ne keltsenek esetleg tévelyes gondolatokat a szavazópolgárok és egyáltalán a szabadkai polgárok körében. Az alacsony kimenetre vonatkozóan a feltevések és az egy lista állítására való feltevések vonatkozásában. Igaz, hogy 22 helyi közösségben egy lista volt. Viszont az is igaz, hogy a helyi közösségekről szóló törvények nem változtak az elmúlt 4 évhez képest. Tehát mindenki számára a mezőny nyitva állt, mindenki számára ugyanazok a feltételek voltak, akár listaállítás, aláírásgyűjtés, program megfogalmazás szempontjából. Azt, hogy a politikai palettán vannak olyanok, akiknek erre akár emberi erőforrásba kimerültek, és nincs meg a lehetőségeik, technikailag nincs meg a felkészültségük, programilag nem tudnak megfogalmazni célokat, azt gondolom, hogy a Vajdasági Magyar Szövetség legkevésbé okolható ezért.
Tehát mindenki ugyanazok a feltételek mellett indult versenybe. Az, aki ezt nem tudta teljesíteni a feltételeket, és nem tehette meg, az úgy gondolta, hogy inkább az helyett, hogy bevallaná a tehetetlenségét, arra indítványozt és kért az embereket, hogy bojkottálják ezt a szavazást. A más részben az üzenet az fogalmazódott meg részéről, hogy nem fontosak nekik a helyi közösségek, és nem fontosak számukra azok az emberek, akik a kis közösséget éltetik. Ha tetszik, akár azt is lehet mondani, hogy a mezőny nyitva állt, az, akinek nem volt harcosa, akinek nem volt boxkesztyűje, akinek nem volt dressze, és nem szállt a ringbe, az versenykategórián kívüli, politikailag fogalmazva politikai halottként élheti meg a közösség.